Pofon! Nézzétek a picsám! Nézzétek az éjjel-nap, hogy pofon! Látjátok a picsámat? Látjátok a Ez a büszke. Vaj, Gábor! Gyere, Gábor! Gyere! Gábor, gyere! Mi csinál? Gyere Gábor, gyere! Gyere, Gábor, gyere! Gyere, Gábor! Gyere, Gábor, gyere! Gyere, Gábor, gyere! Én megyek a midó! Várj, Gábor, minden! Párnyomorek. Párnyomi, Déca Gábor, meg hülye Tomi. Feci szereti a kecskéket. A Fet, akartok fel akartok iratkozni, akkor jöjjetek el. youtube.com-ra. YouTube.com-ra. Ő a Flor. Mégse! Mégse! Na, jöjjetek el az Engels utca. Nem. Vagy nem, Ezüstva utca. Szőregen, az Ezüstva utca 20 szám alá. Okés? Megjegyeztük? Gyerünk! Bemondja Feci. Mi az Feciék utcája? Tudom, de nincs neki videó. Beszúgta. Simán fölrakhatja. Itt van De hogy anya. másoknak a nevével rakod, mondja fajta. Itt van anya. Hát egy Éppen posozat. hajtogat. Éppen hajtogassa. Láthatjátok, hajtogat valamit. Inkább a kismadarat nem szép. Tényleg! A kis madárka A el! kis cicákat, amikor benne ugrálnak a vízbe, a vázámban. Mindjárt megmutatom a kis cicsusokat. Megjegyeztük. Persze, mindjárt Ennek látom, pár, hogy ha belekötött lehet. 100 000. Csak erre, amikor kamera... Na, ez se volt rossz. Itt a kis cicus. Szőjén fölébresztette, volt annyi esze. Kis cicus. Nézzél bele a kamerába, azt produkálj magadat. A repülőmerdal. Itt vagyunk Apple-ben. Itt vagyunk Apple-ben. Agyár. Gyerecske! Mindig annyi jó veszély. 10 dolog, amit nem. Tomi, Elvegyítettünk közelről. 10 dolog, amit ne csináltam. Ez meg mi? Élve! Legyezünk nagy úr! Úr, legyezünk! Látod, ő a leghülyébb az osztályban. 10 dolog, amit ne csinálj a hölgyekkel. Ne ujjanj meg. Ó, nagy uraság, nagy uraság. Nézd meg ezt a YouTube videót. Nézd meg ezt a nagy... Anyáros, anyáros. Bocsánat, csak egy kis szexuális mondtam, hogy érezzük a nagy. Mit mondtál? Na, Kecske ment a kiskertbe. Kecske ment a kiskertbe. nézzétek, ez a bagó, ez a narkó, érted? Narkó. Anyád. Kecske ment a kiskertbe. Én vagyok Piac, Tomi. Igazából egy flortom. A médiában. Én meg Dominik. Én most mindenbe be. Nem így jól nézek. De hely, most a közönségemnek kicsit.
Nem, nem tudom, 5 betűvel, nem 6. Átadom a szót a legjobb gyereknek. Jó, csak fölfelek kell egy kicsit. De ha magadat videózod, jobb lenne ide rakni, és akkor annak könnyebb lenne, mert pont a pofádban van. Bocs, ez rossz videó volt. Látod? Így meghajtod egy kicsit, és egyből a fejedre néz. Moklemore. Moklemore. Lándalik nem áll. Várj már! Stop. Stop. Lekkecskét. Ő szeretett Dominik ezt a videót maximum drogozzál. Gyerünk, hogy drogozol. Lássátok, ez a gyerek itten egy normális. Dikmán, hagyjad már, belét kötök. Nézzétek a népemet. Én vagyok Dominik. Kusoljatok már, apáddal beszélek! Na. Úgy kell most ezt a szart megállítani. Tudom, és leállításra. Mi?